Nekem megy. Nekem megy. Gyerekek, szánton ne röhögjél, legalább most. Kedves ballagók, szeretettel köszöntelek benneteket ünnepélyes ballagási ünnepségünk. Külön köszöntöm azokat az internetes világhálón keresztül. A madarak minden évben ballagnak. Mert tudják, a pillanat, ami kis lépés csupán, de óriási jelentőségű a kommunikáció megújítása, a taps benneteket illet. Alig egy szempillantásnyinak tűnik ez a majdnem 10 év. Vár benneteket a nagybetűs élet és a Kacsa utca. És most iskolánk kiemelt jó tanulója, Simonyi Tomika. Egyszer régen édesanyám megfogta a kezemet. Kicsit féltem, amikor az irodába vezetett. Csodálkoztam, mennyi játék, mennyi asztal, mennyi szék. Gyorsan múlt a legelső nap, gyorsan futott el a hét. 10 év telt el. 10-szer láttuk az iskola ablakán, hogy zöld lombok integetnek, hogy száraz ág van a fán. Hanem közben úgy megnőttünk, a tárgyalón kicsi már. Károly körúti füst helyett hétfőtől a kacsa vár. A szárny megnőtt, üresen áll a fészek. Csak álom volt a régi jó világ. És mint a fecske, alkonya kiszélnek, ma szárnyad volt egy sereg diák.